Péntek kora délutáni életképit a nádorvárosi temetőnél alig fél óra alatt több százan érkeztek, hogy már jó időben megemlékezzenek elhunyt szeretteikről. Korán indult a roham, általában jóval később szokott érkezni a halottak napi tömeg. Busszal, autóval, taxival mindenki úgy utazik, ahogy tud. Minden esetre a parkolók azonnal megteltek, sokan már itt a 83-as út bevezető szakasza mellett a füvön találtak csak helyet. A sok türelmetlen sofőr miatt már is több koccanásos baleset történt a körforgalom környékén, mindenki siet valahová, a legtöbben persze a temetőbe. Éppen nekik segíthet a rendőri jelenlét, délutántól ugyanis járőrök posztolnak a legveszélyesebb pontokon, ez pedig egészen kedden este 8 óráig így lesz. Az egyenruhások segítenek a gyalogosoknak átjutni a zebrán, vagy éppen az autósoknak szabályosan parkolni, mert ez sem mindenkinek sikerült péntek délután. A rendőrök nem csak a biztonságos közlekedésre hívják fel a figyelmet, de arra is, hogy semmit ne hagyjunk az autóban, amíg gyertyát gyújtunk a sírokon. A leleményes tolvajok könnyen lecsapnak az ott maradt értékekre, GPS-re, táskára, mobilra. Ha mégis megtörténik a baj, azonnal hívják a 107-es vagy a 112-es számot.